Köszöntöm a kedves nézőket! A mai egyik vendégem a Tour de Hongrie 7. helyezettje, a Team United Shipping kerékpárosa Feldhofer Bálint, és itt van velünk dr. Scheller Domonkos, a Magyar Kerékpáros Szövetség elnöke is. Köszönöm szépen, hogy eljöttetek hozzánk. Köszöntöm a nézőket! Mennyivel lettél ismertebb, keresettebb, népszerűbb a Tour de Hongrie óta, mint előtte voltál? Hát mondhatjuk, hogy sokkal. Ez elég nagy ismertséget hozott nekem, akár Instagramon is, ugye a social médiákon, de én örülök ennek, igazából jó érzés. És ezt ki tudod használni? Mert a ti korosztályatok nagyon ügyesen bánik ezekkel az eszközökkel, illetve ezekkel a lehetőségekkel, ami a ti sportágatokban mondjuk kifejezetten előnyös. Hát szponzorációk szempontjából lenne nagyon jó ezt kihasználni, aztán meglátjuk, hogy majd keresnek-e majd, vagy nem. Milyen visszajelzések jöttek azok után, hogy te lettél a legeredményesebb tagja a magyar csapatnak? Hát nagyon sok gratuláció nyilván, családtagokból, barátoktól, csapattól is, úgyhogy nagyon pozitív volt ez az egész, illetve a karriernek is nyilván nagyon sokat számít, és nagyon fontos az ilyen eredmény, mert ez alapján formáltam a jövőmet, és a többi nagy csapat is felfigyel, úgyhogy fontos volt nagyon. Mi volt a legfontosabb azokból a dolgokból, amik megelőzték ezt a sikert? Ugye tudjuk, hogy voltál Törökországban, ott is szép helyezéseket értél el a különböző versenyeken, de mi volt az, ami az idénynek ezen a pontján ezt a szép eredményt segítette? Hát mindenképpen a korábbi jó eredmény, ugye Törökország, azt vehetjük példának, ugye ott volt az első győzelmem ebbe a szezonba, és az nagyon meghozta ezt az önbizalmat, és tényleg alátámasztotta, hogy itt a helyem, és hogy van esély minden nagyobb eredményre, és ebbe a tudatba indultam a Tour de Hongrie-n, hogy én itt valami jó eredményt el szeretnék érni. Ott milyen időjárási körülmények voltak Törökországban? Meleg volt, de nem volt az az igazán nagy meleg, ami most van. Ilyen 21-2-3 fokok, úgyhogy az kellemes volt. Mi az, ami segíti a legjobb eredményt elérni? Mi az az időjárási körülmény, ami az optimális, illetve mi volt az, ami a legrosszabb, amiben versenyen részt vettél? De nem szeretem, amikor hideg van, meg ilyen esős idő. A szezon elején voltak ilyen versenyek, Horvátországban például, azt nem annyira szerettem, ilyen 10 fok eső. Viszont a legjobb nekem szerintem, amikor kicsit felhősebb, és ilyen 21-2 fok van, az pont az ideális. Elnök úr, nagyon szép sikerek vannak a kerékpársportban az elmúlt években. Szerintem az, amit ez a sportág az elmúlt 20 évben fejlődött, az egészen csodálatos. Ráadásul nem csak az élversenyzők tekintetében, hanem a szabadidősportban is. Én azt gondolnám, hogy igazi öröm most elnöknek lenni ebben a sportágban. Ez abszolút így van, tehát ez egy kifejezetten jó lehetőségek vannak a sportág előtt. Sőt, tehát tulajdonképpen a 20 évet még akár soknak is mondanám, tehát igazából az elmúlt 6 évet, hogyha nézzük, az elmúlt 6 évet többet fejlődött a kerékpársport, mint előtte adott esetben évtizedeken keresztül. Mi az, amiben fejlődött az elmúlt 6 évben? Nagyon sok minden, szinte azt kérdezhetném, hogy mi az, amiben nem. Tehát ugye Walter Attila megnyerte 2020-ban a Tour de Hongrie-t, utána a következő évben rózsaszín trikót viselt, megkülönböztető trikót, sőt, hát fehér trikót, ami a fiataloknak, legjobb fiatal versenyzőnek jár, ugye a Giron több szakaszon keresztül. A következő évben Magyarországról indult a Gironnak a nagy rajtja, utána pedig a Tour de Hongrie szintet lépett, tehát gyakorlatilag egy Pro Tour kategóriás versenyi vált, és ez mind-mind olyan, hát apróságnak mondhatod, de nem apróságok, és utána ez pedig szintlépés külön-külön is. Igen, és tavaly pedig az Attila és a Vaskata Blanka egyaránt 4. helyezettek lettek az olimpián, és hát azért a Blankának lett egy 10. helyezése mountain bike-ba, azt se felejtsük el. Tehát, hogyha ezeket így összeadogatjuk, akkor jól látható az, hogy szinte minden területen jóval több ember kerékpározik sportszerűen, ezt egyébként akár a kerékpárkereskedőktől visszajelzésekből lehet látni. Fejlődött a kerékpárúthálózat is, tehát én azt látom, hogy összességben egy kerékpáros forradalom van, annak lehetünk tanulni, és hát sokkal többen nézik. Egyre többen járnak ki a Tour de Hongrie-ra, közvetítéseket, és jövőre egyébként már a magyar televízió közvetíti végig a Tour de France-t, nem csak összefoglalókat, és mellette persze a Eurosport. Tehát azt gondolom, hogy mindenféleképpen a kerékpársport, bármelyik szegmensét nézzük, mindenféle fejlődést láthatunk. Az említett versenyzők gyakorlatilag álmokat valósítottak meg. Te most ezen a ponton, amiben jelenleg vagy, mi az, amit álomként kitűzöl magad elé, amit szeretnél megvalósítani? Hát egy álom, ami kezd reálisnak tűnni, az az, hogy például World Tour szinten versenyezhessek, ugye Attilával. Az azt jelenti, hogy egy mezőnybe
akár versenyeken együtt versenyezhetnénk, és az tényleg az már egy olyan szintlépés lenne, ami nagyon, nagyon tetszene nekem, és az is egy ilyen rég kitalált álom volt már. Mi a helyzet a Giroval, illetve a Tour de France-szal, amit mondjuk én, ha most elkezdene kerékpározni a gyermekem, akkor nyilván ez lenne először a fejemben, hogy ezek már olyan magaslatok, amiket csak nagyon kevés ember tud megjárni. Hát igen, ezeken a versenyeken mindig a világ legjobbjai indulnak. Sokak szerint fontosabb, mint a világbajnokság, úgyhogy tényleg ez a sportnak a csúcsa, ezek a 3 hetesek, úgyhogy ide is egyértelmű cél lenne eljutni. Melyek azok a lépcsőfokok, amik szükségesek ahhoz, hogy ide egyszer el tudjál jutni, amit most látsz magad előtt? Hát először is erőszintet fejleszteni kell, el kell jutni egy olyan szintre, ami a világ legjobbjai között van, és azután egy jó csapatba, ugye azok a csapatokba, akik indulnak a 3 heteseken bejutni, és utána igazából már nagy esély van arra, hogy sikerül bekerülni a keretbe. Te nemrég még a Kométa junior csapatában voltál, és aztán váltottál. Mi az, amivel több lehetőséghez jutottál ezzel a jelenlegi állapottal? Hát jelenleg a csapatban több lehetőséget kapok, mármint versenyeken csapatvezetőként mondhatjuk így, illetve komolyabb szintű versenyekre megyünk már most így az első évvel, úgyhogy ez abszolút egy előrelépés volt szerintem az előző csapathoz képest. Walter Attilát említetted az imént, valóban ott egy óriási ugrás volt azáltal, hogy előtte talán hihetetlennek tartott eredményeket tudott ő elérni. Ezzel viszont magával húzott néhány olyan fiatalembert is, akiknek sikerült szintén nagyszerű eredményeket produkálni. Ez viszont azt jelenti, hogy egyre nagyobbak az igények, egyre több mindent kell nekik segíteni, miközben azért természetesen a sportág nem csak ebből áll. Mik azok a dolgok, amikben ezeket a körülményeket lehet javítani, hogy a fiatalember eljusson például arra a szintre, amire ő szeretne, és még a többiek, akik ott vannak a nyomukban, akiknek lehetőségük lesz arra, hogy megvalósítsák magukat, hogy ebben segítséget tudja nyújtani a szövetség? A szövetség a legmagasabb szintű profi sportolóknak azért tud keveset segíteni, mert ott már olyan elvárások vannak, és olyan csapatok vannak, akik lényegesen magasabb szintet tudnak szakmailag és pénzügyileg is, mint a Magyar Kerékpáros Szövetség. Tehát gyakorlatilag egy ottani csapat költségvetése a World Tourban az a 100-szorosa, mint az egész kerékpáros szövetségnek, van 10 szakáguk. És az eljuttatásukban odáig? Aminek így van, tehát én azt látom, hogy a szövetségnek a legnagyobb feladata az a 15 év alatti korosztály, tehát az, hogy U15-ben legyen 100 versenyző, aki mondjuk mountain bike-ba ott áll, és a rajtnál, és akkor abból a 100-ból lesz majd U17, U19, és a végén ha marad 10-15 olyan tehetséges versenyző, mint amilyen az Attila volt, vagy hát nyilván ma is, vagy amilyen Bálint, vagy Takács Zsombor, vagy mások, akkor közülük már lesz olyan, akinek lesz esélye följutni a World Tourba, de jelen pillanatban az a baj, hogy az alsó szinten egy picit hiányos a kerékpársport, mi itt tudunk a legtöbbet tenni, ehhez nyilván szponzorokra van szükség, tehát azért is fontosak ezek az eredmények, mert egész egyszerűen vannak olyan cégek, amelyek azt mondják, például nem titok a legnagyobb magyar kőolajipari vállalat, amelyik a szlovén kerékpársportot támogatta, de amikor én nem mentem hozzájuk tárgyalni, azt mondták, hogy a magyar kerékpársport még nincsen rajta az ő látókörükben, az ő fókuszukban nincsen benne. Ezek az eredmények azt segítik, hogy az ilyen nagyobb cégeknek benne legyen a fókuszába, és tudjunk segíteni azonnak a helyi kluboknak, ahova elviszik a szülők a gyerekeket, és ahol majd az új Bálintok és az új Attilák előjöhetnek. Akkor ha már a szülők, nem haragszol, hogyha egy kis háttér titkot megosztok, itt beszélgettünk, ugye nem haragszol, még nem tudod, hogy mi lesz, de köszönöm szépen. Szóval beszélgettünk itt még az adás előtt arról, hogy az is egy motiváció egy ilyen fiatalember számára, mint te vagy, hogy a szülőket majd egyszer sikerüljön segíteni, akik annyi mindent megtesznek azért, hogy eljussatok erre a szintre, hogy ott legyetek, hogy tudjatok a lehető legjobbak lenni, és természetesen a legnagyobb szurkolók is. És Ronaldót említettük, aki úgy segíti az édesanyját, ahogy segíti, és akkor is ilyen nagyon helyes mosollyal nyugtáztad ezt a dolgot. Hát igen, egyértelműen jól esik, meg jól fog esni visszaadni a szülőknek a sok támogatást, amit adtak. Abszolút reális, hogyha felkerülök ebbe a magas szintbe, hogy akkor én is tudjak visszaadni. Akár nem olyan szinten, mint a Ronaldo, mert azért az másik sport, de valamilyen szinten természetesen. Hát, ha az alatt a néhány év alatt, amíg te beérsz a csúcsra, az alatt még ez is változni fog. Egyébként példakép születik, és nyilván azért, mert az eredményei mellett ő
egy nagyon jól nyilatkozó, nagyon okos, helyes fiatalember, aki ráadásul ilyen gondolatokkal foglalkozik. Azért most megint azt mondom, könnyű így elnöknek lenni, hogyha ilyen példaképeket lehet odaállítani a sportágból. Ez így van, tehát ez egy nagyon jó helyzet. Nyilván tudnék most beszélni nagyjából este 6-ig azokról a problémákról, amelyek akár ebben, akár más szakágokban vannak, de nyilván nem erről van szó, hanem annak kell örülni, ami történik, és egész biztos vagyok benne, hogy számos elődöm örült volna annak, hogyha ilyen helyzetben vezethette volna a sportágat. Én nyilván megpróbálok mindent megtenni és megfelelni azoknak az elvárásoknak, amelyek velem szemben, vagy a szövetséggel szemben megnyilvánulnak. És hát például ugye ilyen a ruandai világbajnokság, idén ott lesz a világbajnokság, ez egy nagyon nagy kihívást jelent, hogy oda eljuttatni a versenyzőket, eljuttatni a stábot, egyebeket. Talán nem árulok el titkot, hogyha Bálintnak ilyen jó marad a formája, akkor ő lesz az egyik versenyző, akit Ruandába el fogunk vinni. Remélem, hogy a szülei nem fognak nagyon izgulni érte, de egy biztonságos ország Afrikán belül beszéltem az ottani konzullal, és azt gondolom, hogy egy nagyon jó kis versenyt tudnak majd ott rendezni. A szövetség elnökének lenni az nem egy sprint szám, ez teljesen biztos, úgyhogy hosszú távra sok sikert kívánok hozzá, neked fiatalember pedig egy nagyon hosszú, sikeres pályafutást. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Köszönjük. Köszönjük szépen. Köszönjük szépen a nézőknek is, hogy velünk tartottak, viszontlátásra.